Sziasztok! Sok szeretettel köszöntelek benneteket ismételten élő bejelentkezésünkön. Innen a Héba Dekor kreatív hobbiból, kreatív műhelyből, a Jászárok Szálláshol sétáló utcából. Remélem, hogy ma is velünk tartotok sokan. Ma egy kicsit más jellegű, húsvéti is, és anyák napi is egyben, ez a kis díszünk, amit készítünk, és nagyon sok alapanyagot fogok most felhasználni. Múltkor ugye festettünk, ugye legutolsó, igen, ugye gyurma volt, festettünk, meg előtte is festettünk, most pedig ragasztani fogunk ezerrel. Úgyhogy ehhez ragasztó pisztolyt fogok használni, mert ugye ez nagyon gyorsan köt, és ezt már be is izzítottam. Közben én ráfrissítek oda, és nézem, hogy vannak-e már velünk. Ma is párom van a segítségemre. Sziasztok, és 6-an vannak. Jaj, szeretettel köszöntök mindenkit. Nem ígérem, hogy most párom fogja szerintem majd olvasni, ha valami komment van, akkor megkérlek, hogy te olvasd, mert most ugye ragaszgatás közben nem ígérem, hogy mindig oda fogok nézni, mert így is rendszeresen megégetem magamat. Szóval Budai Vivien, sok szeretettel köszöntöm, ma már feladtam a csomagodat, jeleztem is, úgyhogy remélem a hétfői napon oda is ér. Várjál, közben még így rákeresünk. Szóval még várjunk, még becsatlakoznak, jó? 9-en vannak. 9, jó, de jó! Én úgy örülök, már 10. Én annyira örülök neki, hogy hétről hétre velem vagytok, ezzel annyira inspiráltok engem, és motiváltok, hogy minden pénteken itt legyek. Bár jövő héten pénteken, a nagypéntek révén nem leszek, azt a családommal, gyerekeimmel töltöm, de rá egy hétre újra fogok jönni, és még nem írtam ki, és még nem is tudom a témát, de valószínűleg akkor már anyák napi valami kis jó kis ötlettel fogok jönni. Szóval szeretettel köszöntök mindenkit. Vivi, ő egy nagyon kedves kis követőm, most már nagyon-nagyon régóta követ engem. Szeretettel köszöntelek. Mit mondjak addig? A héten nagyon sok, csak még várnék egy picikét, hogy fölcsatlakozzatok, hát sosem tudunk amúgy időbe kezdeni, de hogy a héten nagyon sok dolog érkezett, mondjuk főként a virág alapanyagok, amelyeket az alapanyagok virág dekorációhoz, vagy dekorációkhoz zárt csoportomban tudtok egyébként megrendelni. Ezek egyelőre javarészt rendelésre kerülnek beszerzésre, hiszen nagyon sok méretben és színben találhatóak meg. Ezt általában hetente, 2 hetente szoktam egyébként ezeket beszerezni, úgyhogy elég sűrűn, úgyhogy nézzetek szét, csatlakozzatok bátran, hát ha találtok magatoknak valami kis tetsző kis dolgot. Egyébként az a hortenziás ajtódísz, amit feltettem ma, amit Ilona, nagyon kedves vevőm és nagyon kreatív vevőm készített, az is onnan került egyébként beszerzésre, szerintem nagyon csodaszép lett. Illetve nagyon sok gombunk is érkezett, muffin, hát ugye nagyon szeretitek ezeket a dolgokat, majd akkor hozom közben. Illetve hát igazából le is fosztottátok a mai napon. Nem sokat kértem mondjuk, azt megmondom őszintén, de hogy ez így fullon volt, és így most le is fogyasztottátok teljesen a mai napon, úgyhogy még mindenképpen fogok ilyet beszerezni. És madárkás gombok, akkor ezek a normál, egyszerű, kerek gombok, de mégis kockásak, pöttyösek, csíkosak, ilyen-olyan-amolyan, tehát szóval sok minden érkezett. Nagy pakolásban voltam most is, és elkezdtem a száraz terméseknek a töltését is, hogyha aki már fellátogatott a weboldalamra, a webshopomra, ez a www.hebadekor.hu, ő már láthatta, hogy elkezdtem ezeket tölteni, de sajnos technikai malőrök, itt értem az áramszünetet, meghiúsította néha-néha, egy-egy pillanatra, hogy én folyamatosan töltsek, úgyhogy, de hát mindegy, a napokban fogom ezt folytatni, és jövő hétre remélhetőleg már minden fel fog kerülni. Na, én úgy látom, hogy 13-an vagytok velünk, hogy szerintem kezdjük el. Folyamatosan változik, van amikor már 15-en is. Aha, jó, hát remélem, hogy velem tartotok, megpróbálom egy órába besűríteni ezt az egészet. Nem hiszem egyébként, hogy hát inkább csak a beszéd miatt lesz több, ha több lesz. Nyugodtan hozzászólásban írjatok,
Ha bármi kérdésetek menet közben van, akár árral kapcsolatosan, akár valamelyik alapanyaggal kapcsolatosan, tojások vannak nagyon szépek, húsvéti asztaldíszekhez is vannak még barikáink, jelen pillanatban még vannak tojások is. Szóval bármi eszetekbe jut, hogy megláttok itt a háttérben, nyugodtan kérdezzetek. A mai alkalomra azt találtam ki, hogy egy ilyen, illetve az első gondolatom az volt, hogy húsvéti barkás vendégvárót fogunk csinálni, ami kicsit azon az elven fog működni, vagy kicsit azon az elven működne, mint ugye a mögöttem látható, hát mondjuk átakarom eléggé, ezek a vendégváró tavaszfák, csak ugye ez tömörzanót, most viszont barkát fogunk beszurkálni, és csak pár darabot, tehát nem teljes fedésben lesz. És menet közben nekem már az jutott eszembe, hogy nem sokára anyák napja. És én úgy gondoltam, hogy ennek a közepére nem tojást fogok most tenni, hanem ezt a csodaszép angyalkás kis kerámiámat. Szerintem az annyira kis szép. És én azt gondoltam, hogy 2 az 1-ben, mert most csinálunk egy angyalkás, barkás, húsvéti vendégváró ilyen kis vendégváró kis, hát nem tavaszfát, ilyen kis vendégvárót, ami húsvétot követően lebontható, átalakítható anyáknapi asztaldíszé. Mit szólsz ehhez? Gondoltam, ilyen 2 az 1-ben. Igen, 2 az 1-ben. Igen, és akkor egyszerre csináljuk, egyszerre készülünk, egyszerre lesz meg, és szerintem nagyon mutatós és nagyon szép ezzel is. Meg hát miért ne lehetne húsvétre ilyet is. Nem is, volt is a héten pár olyan vevőm, aki kifejezetten nem húsvétit keresett volna, úgyhogy ez mégis azért, hát húsvéti is, meg nem is, tehát ilyen kis lightos dekoráció. Szóval üdvözöllek benneteket, hozzászólásban egyébként nyugodtan beköszönhettek, mert akkor személy szerint, név szerint látunk titeket, hogy ki tart velünk. Ez a kaspum, ez most a héttől kapható az üzletben, ez kapható egy kicsit kisebb kiszerelésben is, ekkorában, mint ez a nyuszkós. Tehát ilyen kisebb kiszerelésben is megkapható. Ez olyan kis egyszerű kis kaspó. És amivel most fogunk dolgozni, az a száraz oázis, ez is kapható az üzletben. Száraz, illetve vizes oázis is kapható, hogyha valakit érdekel. Illetve kikészítettem ugye a barkát, kikészítettem mindenféle virágalapanyagot, hát 1-2 tojás is odaraktam, hogyha valakit érdekel, vagy szeretne rátenni, illetve ugye a barka is 2 méretben van ez a jó kis hosszú, ez zöld, illetve ezüst színben található, illetve van ennek egy ilyen kisebb kis változata is. Akkor ássunk hozzá, egy első lépésbe megtömjük a kaspunkat. Közben, ha bármi kérdésetek van, még egyszer mondom, akkor jelezzétek. Vagy ha megszakadnánk, azt is. Remélem nem fogunk. Ezt meglátjátok, hogy nagyon egyszerű vágni. Egyébként meg nagyon óvatosan kell vele várni, mert eléggé sérülékeny. Ha valami hozzászólás van, akkor jelezd, jó? Igen. Húsvét Tíme ír, hogy szia! Ismét nagyon ötletes dolgot fogsz készíteni, nagyon vártam az élő bejelentkezést. Jaj, de aranyos vagy! Üdvözöllek! Igen, Tíme is minden héten most már nyomon kísér bennünket, vagy engem, aminek nagyon örülök, hiszen mégis ezért csinálom ezt az egészet, hogy némi ötlettel szolgáljak. Hát remélem, most ezt ha már rányomom, akkor kiszedni már nem tudom. Hát mondjuk ragasztani már nem fogom. De végül is ez beleszorul annyira. Úgyhogy így beleszorítottam. Én nem hiszem, hogy gond egyébként, hogyha nem ér be teljesen az aljáig, hát most végül is nem is ez a lényege neki. És akkor esetleg még annyit lehet csinálni, hogy amiket levágtatok darabokat, azokat is belül lehet ide tömködni, hogy ne menjen kárba. Tehát látjátok, olyan egyszerűen elroppanik, ahogy eltöröm, hogy... Szóval egy ilyen kis könnyed kis anyag. Most bele is állítottam a körmömet. 24-nek, 21-en.
nagyon jó, még talán nem is néztek egyszerre bennünket ennyi. De igen, volt. Néztek? Igen. Nem tudom, mert ugye nem lesen folyamatosan nem tudok oda nézni. De most már oda figyeltem. Külföldi nézőnk is van, jól látom? Hi to you too. Nem tudom, mennyit értesz belőle, de welcome here. Szóval, Tripán Viktoriát is szeretettel üdvözlöm, eddig én is így csinálom a díszeimet. Milyen díszeket csinálsz egyébként? Akkor asztaldíszeket gondolom, de hát akkor gondolom, hogy ajtódíszeket, és milyeneket szoktál készíteni. Nyugodtan küldhetsz fotókat is, esetleg, ha gondolod, felszoktam mindig tenni az internetre őket, mert mindenki büszkélkedjen a maga által alkotott dolgokkal. A másik dolog, ami kapható, hát még egyelőre ez is rendelésre, de aztán elképzelhető, hogy ilyen kis gumókba ez is kapható lesz már most az üzletbe jövő héttől. Ez a kócos moha, gyorsan akartam mondani. Ez azért nagyon jó, én azért nagyon szeretem. Én szoktam rátenni a felületre, azért, hogy eltakarjam vele magát a... Mi ez? A száraz oázist. Közben látom, hogy írnak. Igen. Bocskai Katalin, jó. Szép napot, viszont. Na, úgyhogy ezzel a kis kócos mohával, ez olyan kis érdes, tehát olyan kis durva anyag, de ezzel be fogom én fedni ezt a kis száraz oázisomat, hogy mégis ne lehessen látni, hogy mire dolgozunk. Hát, azt nem mondom nektek, hogy ez ragasztó pisztoly kímélő, meló, de megéri, mert szép. Nem is jött ki, olyan gyorsan nyomtam, hogy megkeményedett. Ajaj. Annyira gyorsan elkezdtem nyomni, hogy nem jött. Szeretettel üdvözlök egyébként mindenkit, azt is, aki nem nézett még eddig. Egyébként van most már YouTube csatornám is, a Héba Dekor néven megtaláljátok. Iratkozzatok fel rá, érdemes, mert már múltkor is sorsoltam, illetve majd a közeljövőben is fogok rajta sorsolni, már a feliratkozók között, de csak azok között tudok, akik nyilvánosan iratkoznak fel, hiszen csak azoknak a neveit látom. Úgyhogy bátran iratkozzatok. Akkor küld el Viki üzenetben, és akkor majd úgy kiteszem. Nem tudom, lehet ez valami beállítási dolog. Csak már oda néztem, de majd inkább olvassad, jó? Készültök-e már a húsvétra? Vagy még nem annyira? Egy hetünk van már csak. Gondoltad volna? Egy hét múlva húsvét. Igen, gyorsan telik az idő. Tudom, mit nem raktam ide, de majd menet közben hozom. Szerettek barkával díszíteni? Most gondolok itt akár az élő barkára, akár ezekre a műbarkákra. Szeretitek őket? Itt húsvét alkalmával? Na, nagyjából jó is, ugye? És így befettem. Most ezt meg lehetne akár a szizállal is tenni.
vagy akár nem tudom, simán egy filcanyagot rávágni, és akkor azzal eltakarni. Most az a lényeg, hogy betakarjuk a száraz oázisunkat, hogy mégis ne csúfoskodjon ott nekünk. És akkor következő lépésként rá fogom ragasztani a tündérke angyalkánkat. Nem megy ez rá? Hát nem tudom, mi lesz a végső. Mit gondoltok, megy ez rá? Nem megy ez rá, igaz? Jó lesz ez. Ez gyönyörű szép ez a figura. Nekem annyira megkapta a szememet. És ennek volt, meg még talán van is, igen, még van egy ugyanilyenem, szürke ruhával, akkor van egy ennek a fele méretében ugyanilyen, csak fele ekkora, és van az ülő, amit itt láttok ezen a dobozon beépítve. Még olyanom is van. Elég kelendőek voltak, mert ugye egész olyan kis aranyos kis figura. Még alája. Na, nem látom a válaszokat. Szoktatok-e barkával dekorálni? Vagy van itt valaki még? Igen, igen. Vagy már most jön a jó idő, és későbbre kellene tennünk a közvetítést, az is lehet. Közben egy rendületlenül nyomom oda, mert nagyon szeretném, hogyha rendesen oda ragadna. Viki írja, eddig még nem. Kasza Marianna, szia! Köszöntelek, eddig még én sem, de majd ezek után, de aranyos vagy. Vilecki László írja, hogy igen. De különben nem csak így, tehát így ahogy az üzletben is ugye csak simán tojásokat felaggatva is annyira mutatós, tehát nem feltétlenül kell, hogy ilyen. Kevés ragasztót nyomtam a sietségre. Úgyhogy most még megtunkoljuk egy kis ragasztóval. Eddig még nem, de most talán kipróbáljuk. Bocskai Katalin, én csak virág mellé szeretem a barkát. Aha. Hát úgyis szép. Na. És most pedig kicsit feldekorálom. Mi az a kötő? Huszárni Edith írt, hogy sziasztok, megtöröm a csendet, valószínűleg mindenki figyel nagyon, ezért nem írunk. És ő azt írja még, hogy nagyon szereti a barkát. Aha, köszöntöm Edithet is. De ez jó. De ez jó, ha figyeltek. Mi is szoktunk otthon barkával díszíteni, igaz? Igen. Minden szezonra földíszítjük mi is a lakást. Mondjuk otthon inkább eddig még én is csak tojásokat akaszgattam rá. Tehát most akkor itt van a következő lehetőség. Hoztam ide mindenféle virágot, nem biztos, hogy mindegyiket fel fogom használni, de gondoltam kipakolok többet. És akkor majd ahogy alakul menet közben. 18. Jaj, de jó! Igen, most 19, hát folyamatosan annyira jó változik. különben, tényleg olyan jó érzés, hogy ennyien néztek. És próbálok tényleg mindig olyan ötleteket hozni, ami azért megvalósítható, nem egy olyan bonyolult dolog.
ötletes is, akár ha nem tudom, gyerekeknek készítjük akár, mert ugye most húsvétkor több olyat mutattam, vagy akár, tehát szóval mindenfélét. Én imádom ezeket a kis rózsákat, ezek annyira szépek, és fú, nagyon, nagyon jó fel lehet őket használni. Viktória kérdezi, hogy a virágok saját készítésűek? Nem, ezeket rendelésre szerzem be. Ezek polifóm, illetve száraz virágok. Ezeket kb. 2 hetente szoktam. Hetente, 2 hetente, attól függ, hogy fogynak és hogy van rá igény beszerezni. És egészen, ahogy látod itt azt hiszem 3 centistől egészen nem tudom, szóval egészen nagyokig. De ugye ezekhez az ajtó és asztaldíszekhez a legjobb ugye a kicsi nyilván. Az a legmutatósabb. Szóval először is a közepét csináljuk meg ugye értelemszerűen. És ez egy kicsit olyan pepecs dolog, de ilyet rakunk még rá. Egyébként jövő héten is, hát a péntek kivételével végig nyitva leszek. Ezt nem biztos, hogy Viki ide szerettem volna hívni. Szóval jövő héten végig nyitva leszek, sőt úgy tervezem, hogy szerdán és csütörtökön 5 óráig leszek végig, illetve szombaton is ugye megtaláltok, úgyhogy ha valamit az utolsó pillanatra hagytok esetleg, bár ezt nem ajánlom, mert akkor az csak kapkodás, de akkor is megtaláltok engem. Miért tegyünk még rá? Ez is szép, ugye? Ez is rózsa egyébként. Tegyünk még rá ilyet is, vagy ne? Ezek a színek ilyenek hozzá. És hát nem kérdeztek, nem írtok, akkor én kérdezek. Szerettek-e ilyen művirágokkal dolgozni? Dolgoztatok-e már? Ismeritek-e? Viki írja, hogy mindegyik nagyon szép. Hát én teljesen bele vagyok szerelmesedve ezekbe. Én őszintén megmondom, hetekig semmit nem csináltam, csak ragasztottam. Aminek hála Istennek már nem sok látszata van, mert nagyon sok mindent elhordhatok. Asztaldíszt is, ajtódíszt is, postáztam is ugye, és meg helybe is ugye. Úgyhogy ennek meg borzasztóan örülök. De nekem nagyon nagy szerelmeim lettek ezek a virágok. Annyira mutatósak, hogy mutatom közben, így forgatom azért, jó? Hogy haladok. Végül is most, hát egy ragaszgatás, hát most ezzel megy el végeredménybe az idő. Én egyébként nem szerettem korábban ezeket, de most már olyan szép ilyen kis művi, tehát már nem el kell mulatkoztatni ettől, ugye, hogy régen volt a nagy szobájában, itt-ott amort, ezek a nagyon-nagyon művirágok, ez nagyon temetői hangulatúak, tehát ez tényleg ez az igazság. De most már olyan csodaszép virágot csinálnak, hogy némelyik teljesen úgy néz ki, mint hogyha igazi lenne. Ugye? Igen, csak hát mondjuk illata az nincs. Hallgatja. Hát illata mondjuk igaz, az nincs. Illata az valóban nincsen, viszont örök. Ez egy örök maradandó dolog. Én ezért is szeretem készíteni. Most anyák napjára is tervezek nagyon sokat csinálni. És mondom, érdemes fellátogatni a csoportba is, és még minél hamarabb beszerezni az alapanyagokat is. Mert hát ahogy látjátok azért, szóval hát ugye jó munkához idő kell.
Tehát azért, hogyha szeretnétek meglepni anyukát, vagy nagymamát, vagy tehát valakit, akkor azért ehhez idő kell. Ilyeneket is hoztam, gardéniát és szegfűt is, de szerintem azt most nem használom fel. Vannak száraz terméseim is, csak most, hát mondjuk hoztam ide, de aztán lehet a végén csak belerakosgatom. Csak most így fölkapom hirtelen, van bakulim is, arjun, most azt hirtelen mint eszembe ennek a neve. Szóval sok minden, mehagony-szelet, fokhagyma, ezeket ma töltöttem is, úgyhogy tudtok válogatni. Huszárné Edith kitalálta a megoldást. Igen, köszönöm szépen, így már tökéletes. Kitalálta a megoldást. Hát végül is igaz. Legalábbis egy darabig illatozik. Ha nem is végig. De jó ötletet is. Mit tegyünk még rá? Igen, Szóval így viszont lehet változtatgatni akkor az illatát neki, hogy rózsa, ibolya illatta, éppen amilyen Hát igen, csak a virágokra meg nem locsolhatod, vagy nem tudom, szerintem. Tehát még az elején ugye miatt összeragazgatod, addig még talán, de hát utána hogy locsolod így meg? Mert ugye úgy írja, hogy az igen, az oázisra. Igen. Nem tudom, mit rakjak még rá. Annyira bele lehet egyébként ebbe feledkezni, hogy én órákat ragazgattam, nyitástól zárásig, meg hát ahogy éppen idő engedte, ugye, ahogy jövögettek a vásárlók is. Hát mondjuk nekem ezért lassabb elkészíteni, mert ugye általában így szoktam ezeket készíteni, és általában ugye amikor nyitva vagyok. Úgyhogy hát van, amikor egy ajtódísz, vagy egy asztaldísz egy nap alatt készül el, mert ugye leföl pattagok, de nem baj. Természetesen örülök neki, hogy jöttök, hogy kerestek. Gyertek is. Holnap is nyitva leszek fél 8-tól délig egyébként. Ha van kedvetek egy ilyet készíteni, akkor gyertek. Van egyébként levendula figurám is, még van törpikém is. Ha valaki szeretne, lehet például ilyen óriás tojást is közé tenni, tehát nem feltétlen kell ilyenre megcsinálni, nagyon sokféleképpen meg tudjátok, sok lehetőség van, úgyhogy meg én nagyon szívesen segítek, ahogy már sokszor mondtam, összeválogatni. Az a lényeg, hogy valami csodaszépet alkossunk meg, amivel meg vagyunk tényleg elégedve, amit akár ajándékba is továbbadhatunk, vagy akár magunk részére is. Hát nyilván mindenki szereti a szépet. Na, szerintem kész vagyok. Tettem ide egyébként ilyen bogyó, majd ezt mindjárt megmutatom, de azt egyébként csomagba, ilyen kis csomagocskákba lehet vásárolni, 150 forint ennek ilyen kis csomagja, mert hogy tettem ilyen bogyókat is ide, hogy majd beleszurkáljam szerinted kell? Persze, hogy menje. Rakjunk bele mindent alapon. Úgyhogy ez a mai nap, ez most egy kicsikét az eleje anyák napi készülődéses, lehet, akár mondjuk, mert ez akár szerintem anyák napjára is tökéletes lehet. Kicsit el kell rugaszkodni ettől a vágott virágtól és cserepes virág verziótól, és egy kicsikét lehet maradandót is olykor, nem azt mondom, hogy azokat nem lehet, mert gyönyörűséges, nekem is van nagyon sok, meg még lesz is, de néha-néha lehet akár ilyeneket is, és ez maradandó, örökre szól.
Most nagyon nagy divatja is van neki egyébként. Mert hála Istennek a csoportban is nagyon sokan rendeltek, helybe itt az üzletben is nagyon sokan rendeltek, úgyhogy nagyon nagy keletje van most ezeknek a csodaszép virágoknak. Aztán akkor ide berakom mindet, amit levágtam. Nem olvasol? Patakiné Katit szeretettel üdvözlöm, ő is itt szokott velünk lenni. Kellemes színek és gyönyörűségesek a szalagok. Igen, Ja, az is benne van, a szalag is. Azért nem olvastam, mert én csak 2 hozzászólást látok egyszerre, és olyan gyorsan megjelentek a mosolyjelek, hogy azt nem tudom, hogy a Bocskai Katalin mire írja, hogy bárcsak lehetne. Az mit mondtam? Nem tudom, mire írta. Igen, egyébként amennyire nem szerettem a rózsaszínt, most itt az ajtódíszeknél, asztaldíszeknél, ezeknél a virágoknál egyszerűen szerelmes lettem ebbe a verzióba, illetve a lilába, úgyhogy fú, nagyon sokat kér. Egyébként ilyen hát ebben a tündérkében is, vagy a nyelkában is, mert készítettem ugye ezt az ülőset, meg hát ami igazából nekem nagyon-nagyon nagy szerelmem, az meg ez az ajtódísz, ami meg egy ilyen ülő logólábuk és angyalkából lett elkészítve, az nem tudom, hogy tetszik nektek. Mit szóltok hozzá? Ebbe tettem mondjuk naturbakulit is, tehát egy kicsikét úgy tompítottam ezen a rózsaszínes dolgon, de most úgy gondoltam, hogy ennél a kis asztaldísznél, ennél most maradjunk a rózsaszínnél. Ugye akasztom, és akkor itt hogy lehet is látni talán. Ugye? Ja. De saját részre is lehet készíteni, Katalin. Szemed gyönyörködtető. Vidámságot hozza az életünkbe. Legalábbis én, mikor így rájuk nézek, akkor olyan kellemes. Úgyhogy kész az asztaldíszünk. Úgyhogy ezt mondhatjuk akkor úgy is, hogy anyáknapi asztaldísz. Először nem így terveztem, de most annyira valahogy megihletett ez a kis angyalka. Ezért gondoltam, hogy 2 az 1-ben legyen. Ezzel kész az asztaldíszünk. És akkor, ahogy mondtam, most húsvétiasítjuk, hiszen húsvét közeledik. Mégiscsak azért, jövő héten. Ezeket leszedhettem volna igaz előtte. És akkor a barkákat fogjuk beleszurkálni a szélébe. Az oázisban nagyon könnyen bele tudjuk egyébként szúrni. Köszönöm szépen, Viki! Hoppá! Annyira szorosra rakjuk. Annyira szorosra nem rakom, jól. Most ezt nyilván megint mindenki, ahogy szeretné, ahogy érzi, úgy rakja. Szorosabbra szeretnétek, akkor szorosabbra. Sűrűbbre, úgy értem, hogy sűrűbbre, akkor sűrűbbre rakjátok. És akkor én most úgy gondoltam, hogy úgy fogom csinálni, hogy mert ugye van zöld bogyójú, meg van ez a, vagy virágú, meg van ez a, jaj, ilyen ez szürkés, hogy felváltva fogok. Zöldet is, meg szürkét is teszek bele. Nekem ez nagyon tetszik. Ez a zöld. Jó lett belerakva. Szóval, ha nem szeretnétek élő barkát, hanem esetleg valami maradandót szeretnétek, akkor azt is tudtok venni az üzletben. Kétféle méretben, ahogy mondtam.
Közben érkeztek hozzászólások, Patakinékat írja, hogy egyszerűen nagyszerű és nagyon szép. Köszönöm és szépen. Húsvét téma is, hogy nagyon mutatós és gyönyörű. Köszönöm szépen. Rozgonyi Piroska pedig azt írta, hogy nagyon tetszik neki is, és hasonlót ő is szokott készíteni, csak ő madarat tesz a közepére. Aha, azért mondom, hogy sokféleképpen áll, de biztos az is szép egyébként, majd küldjél róla majd képet, üzenetben, ha gondolod. Vagy nem tudom, hogy most nem akarok belemenni, mert biztos, hogy ilyen beállítási valami ez, hogy majd legközelebb a következő bejelentkezésre majd ezt megnézem, hogy hol tudom ezt beállítani, tudjatok oda a hozzászólásba képet betenni. Gondolom, hogy ez ami beállítási dolog lehet. Én most nem szeretném sűrűre rakni, mert akkor az angyalkámat teljesen átakarja, úgyhogy én most csak itt fogom rakni ilyen kis ritkán. De mondom ki, hogyan szeretné. Feliratkoztatok már YouTube csatornámra? Tegyétek meg, mert érdemes. Fogok sorsolni nem sokára megint. Málnát szeretettel gyönyörű neved van. Nekem nagyon tetszik. Szeretettel köszöntöm, ő is most már észrevettem, hogy követőm lett. Úgy örülök neki. Meg hát ez, hogy múltkor is mondtam, hogy átléptük a 2000-es szóval főt, hát az valami, én nem is gondoltam volna egyébként. Ennek nagyon örülök, megint csak. Meg annak is, hogy egyre több helyről érkezik a rendelés is. Egyre messzebb helyekről is egyébként. Jaj. Az ország egész területére postázunk, úgyhogy bátran rendeljetek. www.hebadekor.hu Mindig elfelejtem mondani, de itt van egyébként, és a Facebook oldalon is fenn van egyébként maga a link. Katalin már feliratkozott, szuper! De valamiért nem Vidi, úgy tudod nyilvánossá tenni, hogy van ez a ilyen kis fogaskerék talán, az a beállítás, de ha rámész egyébként fölémész, akkor kicsi beállítások, és azon belül van egy ilyen fül, hogy most nem is tudom hirtelen, adatvédelem talán. És akkor ott lehet olvasni, hogy hát most nem tudom pontosan, hogy most mi teljesen pontosan az elnevezése, de ott lesz ez, hogy nyilvánossá teszed a feliratkozásokat, és az a lényeg, hogy ott ne legyen bepipálva. És akkor nyilvános. Mert ugye mondom, csak úgy tudok tehát azok között csak úgy tudok sorsolni, akiknek látom a nevét. Hát ez most pont nem adta ki magát. Most két szürke kerül egymás mellé, de nem baj, igaz? Ja, abszolút nem. Nekem ezt a dolgot. Jaj. Nem találom mindenhol pont el, mert ugye, hogy beleragasztottam a muhát. Na! És akkor beleszúrtam. Na most az a kérdés, hogy milyen szalaggal, milyen szalagot kössünk rá? Szerinted melyiket kössem rá? Tudjátok mit? Döntsétek el ti! Igen, épp ezt akartam mondani, mutasd meg a választékot. De várjál, mert ez meg nagyon lecsavarodott. Ami sokkal nagyobb, de most ennyit. Hát a rózsaszínekből most én azokat hoztam ide, amik nekem nagyon nagy kedvenceim, és amelyek én azt gondolom, hogy ezen a kis fán jól mutatnak. Úgyhogy várom a válaszokat, hogy szerintetek mivel kössük meg a tetejét. Melyikkel kössük meg, és amelyikre több szavazat érkezik, de most hozzászólásba, Mondja, akkor azt fogom rákötni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, ugye? Mónika,
pont most néztem a mai napon egyébként, mert most a mai napon konkrétan 2 csomagom is volt talán a mai csomagok közül, ma is többet feladtam, de azt hiszem, hogy 2 csomag volt a maiak közül, ami postán maradó volt, és úgyis olcsóbb. Úgyhogy az automatát azt nem tudom, ennek utána fogok járni. Málna! De hogy melyik harmadik? Balról jobbra, jobbról már balra. közben nagyon eldőlni látszik a pöttyös. Én csak de melyik pöttyös? A pöttyös Mind a kettő feliratokat harmadik. látom. Ha jobbról Itt harmadik, az is pöttyös, meg ha balról harmadik, az is pöttyös. Bólogassatok, hogyha jól Tehát tudhatok. nekem a kezdet, vagy hát most hogyan kérdezzük már? Tehát a kockástól a harmadik, vagy a simától a harmadik? Ja, Vagy igen, a fehér pöttyös, vagy a pink pöttyös? Igen, van egy fehér pöttyös is, az az apró pöttyös. Apró pöttyös legyen, azt írja Mónika. Itt, ugye? Piros, Igen. Széles? Széles Ja, pöttyös. az másik pöttyös. Na. A simától. Göbö Korpás írtat üdvözlöm, mert még ő nem is írt talán most, vagy írt hozzá, csak én nem láttam. Mind a kettőt mutattam. Azt írja Erika, Tehát de ez többen a írjátok, széles, és itt van mellette. Kati is írja, hogy a simától a pink pöttyös. Mindenki arra szavaz. Akkor ezt tetszik ezek szerint Apró, nektek viszont jobban. érkezett apró pöttyire is. De többen ezt írták, a széleset, akkor legyen az, jó? Már legyen Sötét akkor az. igen, talán arra több jött. Egyébként ez egy nagyon frankó kis anyag, mert az a kis pöttyös az szatén, az sima szatén szalag, ez pedig textil szalag. Nem tudom, közelebbről, ha ráközelítesz, hogy látni lehet-e, hogy várjál, látjuk itt, hogy ez ilyen kis recés, tehát ilyen, ha most így. Szóval ez textil szalag. Körmöm is rózsaszín. Esetleg mindkettő. Hát, az már szerintem Nem most én sok. kérdezem. Tényleg valaki írta? Igen, mert... Ja, Marianna! Nem is tud. Majd most összekötöm Marianna, és akkor meglátom. Egyébként várok tőled fotókat, hogy megcsináltad-e a virág alapanyagokból nem tudom, mit szerettél volna. Mert azt hiszem, hogy tőled nem kaptam. Vagy kaptam, csak nem vettem észre. Már nem azért, hogy kötelező, ne jegyen meg senki se. Csak én szeretem megnézni, miket alkottok. Mert még akár én magam is inspirálódhatok belőle, vagy egymásnak is adhatunk belőle ötleteket. Szóval bátran küldjétek. Ide is lehet küldeni, vagy ugye az alapanyagból. Aki rendelt, ugye, bocsánat, csak közben nagyon tunkolom befele. Onnan is tudtok ugye küldeni üzenetet. Vagy azt hiszem, oda még talán fel is tudjátok tölteni, ha minden igaz. Na? Mit szóltok hozzá? Jó, rendben. Várom, Marianna. Biztos szép lesz, hogy gyönyörű dolgokat rendeltél te is, úgyhogy biztosan szépek lesznek. És akkor azt mondtátok, hogy ez legyen. De most azért oda mutatom, hogy biztos, hogy ez legyen. Mert hogy most azért nagyjából látjuk az összhatást, az összképet. Na? Szép hozzá, ugye? Na, akkor mondjuk vágok le valamennyit. Csak ezt meg már nem akarom elengedni, nagyon szépen megformáztam. Na, hogy tetszik nektek ez az ötlet? Szalagok is, még szerintem abban is van elmaradásom, mert azt is többen is kérdeztétek. Hát ígérem, tényleg ahogy időm engedi, úgy küldöm, csak tényleg, hála Istennek, a rendelésektől nem jutok el odáig, hogy megcsináljam. Az egyik szalag esetleg illet volna ide lentre. Már magára a kaspóra Igen, gondolod? ide a peremére. Hát megnézhetjük majd azt is. Mit szóltok, tegyünk oda? Köszönöm szépen, Vivi! Jaj.
Mindjárt mutatom, csak ide előre akarnám a maslit kötni, és akkor azért bevettem egyet. Azért gondoltam, hogy ide fordítom. Ha esetleg valamit nem találtok meg a Facebookon, vagy a webshopon, akkor egyébként, tehát most a szalagra gondolok például, vagy bármire, termésre, vagy bármi olyan, ami érdekel benneteket, akkor egyébként pedig jelezzétek az oldalnak írt üzenetben, mert oda is nagyon szívesen küldök át fotókat, árat, méretet, tehát tényleg nyugodtan írjatok, kérdezzetek. Ó, köszönöm szépen, hogy támogatjátok az ötletemet. Igen, azt írták, hogy legyen Többen erre? is írtak, hogy igen, oda is lehetne. Timi írja, hogy erre gondolt, Kaspar lehetne szalagot, azt feldobná még jobban. Edith is írta. Mónika is írta, Vivi is írta, akkor megszavaztátok magyarán. Jó, de akkor már szerintem nem ezt a kockásat, nem? Vagy ezt? Nézzétek csak! Na, hogy tetszik nektek? Mit szóltok hozzá? De oda mit? Oda is ilyen szalagot, vagy pedig oda rakjunk, tehát mondjuk nem a csipke, az nem annyira, inkább. Mondjuk én megmondom őszintén, amit én oda szeretek a szélére a kaspónak rakni. Mindjárt megmutatom, hogy az melyik. Bár az is lehet, hogy mondjuk lehetne a pöttyöset, mert végül is a pöttyös nem fog mindig rajta lenni. Mivel ugye, hogy a barkát, ha szétbontjuk, akkor nem lesz rajta. Közben Horváth Mónika kérdezi, hogy ő nem volt itt az elejétől, és hogy milyen anyagokból vannak a virágok. Ugye van a kaspó, nem bírok idehozni egyet, ez most egy új kaspó, fehér színbe kapható 2 méretben, és abba tettem bele száraz oázist. Ez ilyen nagy, hát ez dupla ekkora volt. Még azt hiszem, hogy ez sincs van a web, hát sok minden, szóval tényleg ahogy időm engedi, úgy töltögettem, azért mondom, hogy ha valamit nem találtok a webshopon, az nem azt jelenti, hogy nincsen. Hanem, tehát kérdezzetek nyugodtan rá, akár hozzászólásban, akár üzenetben, akár a fent látható telefonszámon, mert attól függetlenül elképzelhető, hogy van. Tehát száraz oázis tettem bele, de egyébként kapható vizes oázis is, de azt inkább ugye ezeknél a tavaszfáknál használtam, hát ugye ezekhez a sima száraz asztaldíszekhez a száraz oázis, és arra tettem rá, arra ragasztottam rá, hogy befedjük az oázist. Arra tettem rá ezt a fócos mohát, így ráragazgattam. Arra került ugye az angyalka, és utána kerültek rá a virágok. És nem tudom, hogy onnan már láttad-e. Cuki lett. Pici szív a szalagra, a kaspóra. Aha! Igen, az jó ötlet. Mondjuk a szív, van szívem, de az natúr szív, és akkor viszont lehet, hogy én úgy csinálnám azt majd meg, hogy, de azt már akkor nem most, azt majd kifestem. Vagy végül is a natúr is megy, nem? Mert a hajához megy a natúr is szín is, ugye? Na milyen szalag legyen rajta? Azon is a pöttyös? Na mit gondoltok? Pöttyös legyen ezen is? Egy válasz már érkezett, igen. Azt írták? Aha. Így. Nem sok. Én nem tudom, hogy annyira közelről nézem most, hogy én nem is látom igazán. Na. Igen, igen. Pötty. Mindenki azt írja. Jó, akkor én hiszek nektek. Csak majd ezt most csak lehet az elejébe kellett volna inkább ráragasztani, de hát ugye nem tudtuk akkor még, hogy milyen lesz az összhatás. De mindegy, megpróbáljuk ráragasztani.
Valószínűleg tegnap sok túrórudis reklám volt a tévében. Nagyon sok Azt pöttyös hitte felirat. valaki? Nem, ezt én mondom. Lehet. Igen, elképzelhető. Hogy most mindenkinek a pöttyös jön be. Én ezt meg nem szoktam mindenütt oda ragasztani, mert ugye átüt azért a ragasztópisztoly, csak ugye vastag neki tehát a ragasztó, ugye maga az anyag. Úgyhogy ez csak egy-két ponton én legalábbis. De ha van jobb ötletetek, vagy jobb valamilyen technika, akkor írjátok meg, mert érdekel. De én úgy szoktam, hogy csak egy-két ponton. Észre se vettem, hogy ott meg. Nem látom. Teljes egészébe. Többen is írják, hogy ők használnak kétoldalas ragasztót. Aha. Nem a pisztollyal ragasztják. Aha. Hát az is jó. Igen, abból is lehet kapni ezt a vékonyabbat, és akkor nem üt el annyira. Igen, mutatom, hogy mit találtatok ki. Hiszen ezt már ti találtátok rá ki. Na? Mit szóltak? Ez lett a végeredmény. Kész vagyunk. Úgyhogy most húsvétig pompázhat így, és aztán utána, ha van kedvünk, lebontjuk. De ha nem, az se baj, mert én szerintem most végül is nem kötelező azért lebontani, mert ugye elmúlt a húsvét. 13-an maradtatok a végére. Nem, folyamatosan változik, szerintem ez az, akik egyszerre nézik éppen. Jó van, hát remélem, hogy azért lekötötte a figyelmeteket, és remélem, hogy hasznosnak találtátok. Nagyon készültem erre, mert mondom, nekem most ez egy nagy szerelmem ez a történet, hogy ilyeneket készítek, ilyen asztaldíszeket, ajtódíszeket. Ez most nekem nagyon nagy. Csináltam ugye már tavalyi években is, de így, hogy ezeket a virágokat, ezeket nem régóta, és gyönyörűek. Na, úgyhogy ha bármi kérdésetek van, akkor bátran keressetek, ha segítségre van szükség, akkor is bátran keressetek, ha alapanyagot szeretnétek hozzá, szintén bátran keressetek, de akkor is, hogyha esetleg kész dolgot szeretnétek vásárolni, mert abból is van bőségesen, jelenleg is, és hát természetesen egyedi igényeknek megfelelően is szoktam készíteni. Úgyhogy hát köszönöm, hogy itt voltatok, köszönöm, hogy megnéztétek, és további szép estét, nagyon jó hétvégét, és akkor hát ne felejtjétek, hogy jövő héten nem, de rákövetkező héten, tehát 2 hét múlva fogunk találkozni, és legkésőbb a jövő héten ki is fogom írni, hogy mit fogunk elkészíteni. Úgyhogy további szép estét nektek. Sziasztok!